Köszöntök minden kedves nézőt a mostani videóban, itt a Besser Fishing YouTube csatornán. Hát kedves nézők, jaj, kicsit csepereg az eső. Szóval kedves nézők, nagyon szeretném megköszönni nektek már a közel 100 feliratkozót, nagyon királyok vagytok, minden komment, minden like és feliratkozás egyaránt nagyon sokat jelent szívben és lélekben. Elvégre ugye, hát tudatjátok velem ezt, hogy van értelme csinálni, szóval köszönöm szépen még egyszer. És hogyha esetleg te még nem tetted meg, akkor légy szíves, nyomj egy szót. Na, szóval először is köszönöm Andrisnak az operatőr munkáját. Andris, ha gondolod, köszönjük a nézőknek. Nem jó? Excuse me, guy. What do you hope to fish with that? Közben én is köszönöm a nézőket, én vagyok Andris, majd szerintem láthattok is. És most átjöttünk egy újabb helyre, hát egy-két ilyen fakkal arrébb. Francia barátom félbeszakítása előtt azt próbáltam elmondani, hogy mit is. Hát megakasztottunk volna, ja nem. Hát pedig gondolom. Ja igen, hogy megjött az első úgymond találat. Ja, sörös kupakok voltak, 2 darab. Az egyiket meg is kapták a francia barátaink. Nem vagyunk olyan rossz vibe-on. De, megvan. Megvan? Megvan, igen. Ja, megvan, Andi is megvan. Big fish. Hoppá! Na, hát ez egy tongcső biztos. Az hát. Megint hozunk valamit, ahogy látom. Kedves néző, aki megmondja, hogy ez mi, az kap egy csokot. Valami alátétszerűség lehetett, itt van rajta egy ilyen átmenet. Én tudom mi ez. Sőt, nem egy, hanem 2. De tulajdonképpen Erik fehér cipőve. pontosan, hát így kell lesz, nem? Hát, én sem vagyok jobba. Hát ez is meg fehér. Izében van. Valami van. Közben itt vagyunk a parlamenttől, és megjött a fogás. Hát egy big one. Hát, olyan csavar. Töltény. Dehogy is, olyan csavar. Egyébként Budapesten vagyunk, kedves nézők. Aki nem találta volna ki a is van ám esély. Aki nem találta volna ki a parlamentből. Hát meg ebből a városszerűségből meg a... Az a szarvék. Bassz meg! Álljunk be valahova? De. Mi? Mindenki. És kedves nézők, annyit szeretnék elmondani, hogy horgászat terén sem kell aggódni, ugyanis most már díjat fogunk evezni, szó szerint. Megcsináltad? Most már abba hagyjuk ezt a kötőszokra, jött valami. Hát, Neve nincs. egyrészt, meg egy sörös. Na jó van. Megjött az egyik nagy. Fogás. Szintén valamiféle. Ezt kérlek szépen úgy hívják, hogy szög. De mekkora bazd. Hát, ja. Szóval lépjél rá. Ja. Államhoz viszonyítva Island. Meg valami. Kedves nézők, átjöttünk, végre találtunk a Margit szigeten egy stéget, és most Meg kell húztatni a mást. Az a terv, hogy itt bedobjuk, és egészen a stég vonalába szépen megúsztatjuk. akkor gyere. Hogy a fenéken ezt-azt összekapkodjon. És már eddigi fogásaink ott láthatóak. Sörös kupak. Meg egy lakat, meg sodrony. Hát itt aztán van minden. Kurbli. Minden. Szó szerint. De ez mi? Hát ezt nem tudjuk már meg soha. Természetesen, kedves nézők, a szemetet
Valószínűleg nem fogjuk itt hagyni. Megint mikor lenne valami. Megint. Szerintem Figyeljetek, itt. lónén fogások, de legalább van. Azért túlparton az a szög. Hát az... Hát az. Azt hittem elejtetted a kötelet. Haveromnak régen volt olyan 3 éve, amikor kezdtük a mágnespecát. Volt egy haverom, most nem akarok nevet mondani. És ugye most nekem ilyen urokkal van megkötve a kezemre ez a cucc. De tulajdonképpen azért ő csak simán fogta a kötél végét. És elengedte, mi? És a hülyéje volt olyan, nem is egyszer, hogy dobta a mágnest, az köteles tű bement a vízbe. És valahogy mind a kétszer sikerült utána dobni úgy a mágnest, hogy szépen beakadjon, de nem nagyon. Vagy hát, de sikerült igazából kivenni. Ez meg valami. Lőszerű egy. Hát itt arra is van példa amúgy, de Ezt jó beejtetted vissza. most mellesen. Ha valamit sikerült megtapasztani, ami nehéz, hát Mert egy karó. más lehetne mindegy. Az. Lőszer. Az, ja. Nem valami Fénykard. oszlop lehetett, mert Mondtam, hogy ezzel van izélva. végén menet is van, meg Amúgy. Nem tudom átadja-e, de az azért ott komoly. hát igen. Kedves nézők, egyébként ugye ritkábban lesz mágnes horgászat, mint Peca. De fontosnak Szerintem ez így jó van. Már bocsánat, hogy félbeszakítalak. Hát persze, hogy- Mivel hogy fishing. Hát, mágnes fishing, vagy fishing. Basszus. Lejött mi? Nem, Az szép. Jézusom. Gyerekek, ez mi az is? Arancs. Az. Szerintem valami hajómotor alkatrész. Hiszem, Állíts fő. Dunai rák lakik benne? Csávó, ez nem tudom mi. Hát ezt én sem. Ez mi lehet? Eddig legnagyobb fogásom máma. Ja. De amúgy is a legnagyobb fogásod, nem? Ja. Ja, hogy életemben nem. Egyébként horgászként is azért éri meg mágnes horgászni, mert sok minden olyan dolgot tud az ember, ami hasznára várhat, gazdaságosabb, és legalább nem kell horgászatba menni. Ja. Mostani legjobb fogásunk talán egy bicska, ami egyébként nem is rohadt le a markolata, hanem alapból szerintem ez így ez neki. Lehet, hogy már egy kicsit Széteső. szétesős, igen. Hát jó van. Ez egy bicska volt valamikor fénykorában, aztán ennyi. De hogy ez mi, azt még mindig nem tudjuk.